munkaerő megtartásban van egy fontos pont, amire eddig nem szántunk, vagy nem szántak kellő időt és pénzt, energiát a munkáltatók. Attól már, hogy jól megfizetünk valakit, az még nem minden. Fontos, hogy a munkavállaló célját tudjuk finanszírozni a fizetésével, és akkor tartósan nálunk marad. De hogy miért elengedhetetlen része a well-beingnek, a pénzügyi jólét, mi az a pénzügyi Maslow piramis, és ez hogyan tud segíteni. Erről beszél most nekünk Csípos Csaba. Sziasztok! Köszönöm szépen a felkonferálást és a lehetőséget a HR Fest-től. Mindig örülök, hogyha egy picit tudunk edukálni a cégek felé, hogy egy eléggé tabu téma miért is fontos. Szokta volt mondani az egyik előadótársam, hogy két tabu van Magyarországon, az egyikről nem beszélünk, és a másik a pénz. Most egy picit a pénzügyről beszélnénk. Szerintetek mennyire lehet megoldás az, hogyha a dolgozónak a jóléte miatt csak a fizetését emeljük? Megoldás, ha fizetést emelünk? Ha megoldás, hány hónapig érzitek úgy, hogy a kollega jobban élt a fizetésemeléstől, és értékelte a fizetésemelést? Tehát, hogy hány hónapig érzi azt úgy a dolgozó, hogy jobban él a fizetésemeléstől, jobban érzi magát. Alapvetően miért foglalkozunk ezzel a témakörrel, hogy pénzügyi jólét oktatásokat tartsunk? Múltkor is sokat beszéltem, hogy a Magyar Nemzeti Bank felmérése szerint is a jól fizetett felnőtt lakosság és képzett felnőtt lakosság sem tud megfelelő pénzügyi példát, pozitív példát mutatni a gyerekeknek. Közben itt írjátok, hogy 3 hónap, 1 hónap. Nem tudom, az én felmérésem szerint, ahogy érzik a kollégák a fizetés emeléstől, az 3, maximum 6 hónap volt eddig. Szóval, hogy olyan tartós motivációt nem fogunk elérni vele, talán úgy mondják, hogy ezt animációnak hívják inkább, mint motivációnak. És ugye miben hiszünk mi, hogy oktassuk a felnőtteket, a megfelelő keresettel rendelkező felnőtt képzett lakosságot, és képezzük a gyerekeket, adjunk szemléletformálást, itt például pont 2 általános iskolai osztálynak a képzését látjátok. Ki vagyok én? Én alapvetően a Wellbeing Szövetség tagjaként, egy Alkusz cég vezető tanácsadójaként dolgozom. Gyakorlatilag a szívem csücske ezek a pénzügyi jólét oktatások. Csak azért is tettem ki minden kontaktomat, hogyha esetleg a kérdés merül fel a végén, akkor nyugodtan a chatbe is, vagy SMS-be is, vagy e-mailbe is kérdezhettek. Milyen cégeket oktattunk mondjuk ebben a témakörben? Alapvetően például Vodafont, a Swicont, az Unilever, Thermo Fisher, a BP volt eddig a legnagyobb létszám, és ami érdekes, hogy nagyon-nagyon az idei évben leginkább az IT terület keresett meg bennünket, de őket még nem mondhatom, mert nincsenek mögöttünk, csak előttünk, de talán most már egy példaként mégis megemlítek mondjuk egy SAP-t, aki jövő hét kedden kezdünk egy oktatást. Miről szólnak az oktatások? Ugye, amit a felkonfban is említettek, ez a pénzügyi Maslow piramis, hogy a legaljától kezdve a legtetéig tegyünk rendet a dolgozók pénztárcájában. Ugye leginkább attól tartok mindig, hogy egy dolgozó napról napra él. Szerintetek hány hónapot bírnak ki egy magyar dolgozó fizetés nélkül? Annyit segítek, hogy hetekben fejezzétek ki. Inkább, hogy mennyi ideig lenne meg fizetés nélkül? Hány hétig? Alapvetően ugye rendbe tesszük a vésztartalékot, rendbe tesszük a céltartalékot, segítünk abban, hogy a dolgozóknak mondjuk az adóelőnyeik is rendben legyenek. Mindig elmondom, hogy például a legtöbb ember nem tudja, hogy lehet az adókedvezményt a lakáshitel törlesztője után igénybe venni, vagy hogyan vágjon bele a lakásvásárlásba, mennyi önerő kell, önerő nélkül boldogul-e valamire, vagy sem. Vagy szerencsére vannak olyan cégek, ahol az a legnagyobb probléma, hogy olyan nagy mértékű tartalék van már, hogy ezt felelősséggel kell befektetni, és biztonságos helyet kell neki találni. Nagyon fontos, hogy itt nem közvetítünk, hanem edukálunk, tehát leginkább abban segítünk, hogy mit ne csináljanak, és hol ezt csinálni, de nem pénzintézeti közvetítésről beszélünk. Adok egy perc szünetet, hogy megértsétek, hogy mi az, amit leginkább szeretnek bennünk, és itt az Unilevertől hoztam egy referenciát. 1 perc csendben maradok, ha lehet, ha kérhetem, olvassátok el, hogy mit írtak ők rólunk. Aki gyorsolvasó, az már túl is van rajta.
de nagyon-nagyon szerettem nyilvántartani ezt az oktatást, és úgy néz ki, hogy emiatt Lengyelországba és Szlovákiába is kértek tőlünk segítséget, hogy lehetne ilyen képzést tartani, de szeretnék azt, hogy a dolgozók kezét ne engedjék el ott, hogy adtunk fizetésemelést, 3-6 hónapig jól érzi magát, és utána megint ugyanabban a problémában van, mert odaemelte a kiadásait, ahova a bevétele érkezett. Egyik cégtől hadd idézzek, milyen problémákat szoktunk látni. Kenyeret és iPhone-t, ahogy mondja a belga nótája is, fogok venni kenyeret, meg még iPhone. De ez egy valós mondat volt az egyik nagy cégnek a képzési vezetőjétől, hogy a dolgozóik fiatalok, és leginkább az van, hogy megkapják a fizetést, és technológiára, kényelemre, luxusra elköltik. Most például, kivel tárgyalunk, egy nagy telekommunikációs szolgáltató, ott az jött vissza dolgozói szinten, hogy a legtöbb fiatal dolgozó home office-ba Xboxot és PlayStation 5-öt vásárolt a bónuszából. Hát nem tudom, hogy ti HR-esként valóban erre vágynátok, hogy amikor megkapja a bónuszát egy PlayStation 5-be, utalja bele. Én személy szerint ezt nem tartom egy megfelelő dolognak, miközben nincsenek rendben a vésztartalékok. Miközben azt mondják a dolgozók, hogy hát magyar fizetésből nem lehet félretenni, ez már biztos, hogy nem igaz. És amit mondjuk sok HR-es ügyfelem mond, céges kapcsolattartóm, hogy amikor megjön a fizetés, akkor jólét van, amikor hónap vége van, akkor pedig szívjuk a fogunkat, jönnek mondjuk fizetési előlegért, ne adj Isten munkáltatói kölcsönért, mert egyszerűen valami olyan dologra elköltötte a dolgozó, ami nem biztos, hogy a céljait vagy a stabilitását szolgálta. És hadd hozzak nektek egy példát, amit az elmúlt 1 hónapból láttam 2 szélsőséget. Volt egy dolgozó az egyik cégnél, 55 év kiadásával rendelkezett tartalékként a dolgozó. 55 év. 42 évesen. Egyszerűen csak azért, mert sokat és nagyon jól dolgozott a dolgozó, és rettenetesen jó megtakarító volt. Kb. A bevétele 70%-át megtakarította. És volt egy másik dolgozó az egyik cégnél, ahol gyakorlatilag leégett a lakásuk, semmiük nem maradt, bárlistásként egyszerűen lehetetlen újra kezdeniük az életet, és ilyen nagy szélsőségekben is tudunk, és igenis kell segítenünk. És ugye mit csinálnak ehhez képest sok esetben a cégek, indítják a bérháborút, növelnek, de hát ez meddig elég? Szerintem soha. Kicsit az a véleményem a fizetésemelésről, mint nekem van egy kedvenc Wellbeing Szövetség tagom, a Longevity projekt, aki támogat étkezési, táplálkozási tanácsadással foglalkoznak, és én úgy tekintek erre a programra az én pénzügyi oktatásomra, mint ott az étkezési oktatásra. Ha kicseréljük a kantint a munkahelyen, és azt mondjuk, hogy innentől csak fitness kajáink, a dolgozó otthonról fogja hozni a rántott húst, mert nem kapott hozzá edukációt, hogy ez miért jó, miért finom-e, milyen tápanyagokat tartalmaz, stb. Én abban hiszek, hogy adjunk először képzést, és utána adjunk fizetésemelést és bónuszt. És hogy miért kérnek fel bennünket a cégek? Hát pont ezért, hogy a bónuszok az előlépésekhez meglegyenek, és adjunk hozzá egy előképzést, fizetésemelés előtt adjunk egy képzést, kinevezések előtt adjunk egy képzést, fizetésemelés elmaradása esetén adjunk képzést, kismamáknak, nagyon-nagyon kedvenc oktatási program, amikor kismamáknak tartunk előadást, talán azért is, mert én is kispapa vagyok, és 8. hónapos terhes a feleségem, a második gyermekünkkel, nagyon-nagyon a saját bőrömön is érzem, hogy ilyenkor mi van. Mi is éppen lakás összevonás előtt állunk, és óriási teher az, hogyha az ember nem tudja, hogy ez hogyan készüljön fel mondjuk egy felújítási programra, vagy hogyan vásároljon ingatlan. És nagyon szeretek azon cégeknél tartani előadást, ahol sok pályakezdő dolgozik. És ahol nagyon vagyonos a dolgozói háttér, ott is nagyon-nagyon sokszor számítanak ránk. És mi érdekelte leginkább a dolgozókat, és bele fogok így férni az időbe, hát meglepő, de nagyon-nagyon sokszor az, hogy most akkor hogy van ez a nyugdíjrendszer, meddig kell dolgoznom, és inkább ennél még jobban érdekelte őket, hogy ne kéne 72-75 éves koromig dolgozni. Ez egyébként teljesen megvalósítható projekt, ezt úgy hívják Amerikában, hogy FIRE mozgalom, Financial Independence Retire Early, és ehhez annyi kell csupán megtenni, hogy 25 év kiadását fel kell halmozni. 72%-át a dolgozóknak a lakás
vásárlás, csere, felújítás, eladás, az első lakásom önereje, ezek érdekelték, és ugye mindig elmondom, hogy ezekről munkaidőben googliznak. Ugye mi, mint Alkusz cég, 102 weboldalra rendelkezünk, és leszűrtük, hogy mikor jelentkeznek hozzánk normál esetben a dolgozók, havonta 900 ügyfél jelentkezik be. És én ezt elneveztem úgy az egyik dolgozóm nyomán, hogy Magic Time. Csinálnak maguknak időt arra, hogy tudjanak erre időt szánni, és ezt 74%-ban a munkaidejékből veszik el. És erre mondom én azt, hogy inkább csináljuk meg azt, hogy rendezetten munkaidőben egy tréninget szálljunk rá az én felépítésem alapján 3x75 percben, és utána a kiegészítő modulokkal, mint hogy ott üljön a dolgozó altabbal a billentyűzetén, a home office-ban meg még jobban, mert senki nem látja a monitorát, csak megfelelő programok, és egyszerűen olvasgat, hogy most a legújabb családtámogatási programok hogyan vonatkoznak rá, vagy mondjuk mit kellene csinálni a bankszámlaváltásával. Úgyhogy, mint mondtam, ezért találtam rá erre a Maslow piramis felépítésre pénzügyi területen, és hogy adjak egy kis visszajelzést a dolgozóktól, a visszajelzéseik alapján 4,84-re értékelik a programot. A wellbeing stratégiában egyébként javaslom a képzési wellbeing felelőseknek, hogy a WHO szerinti minősítés szerint helyezzenek el bennünket. Testi, lelki, szociális, pénzügyi egészség, mi a pénzügyi egészségben adunk képzettséget a dolgozóknak. És az utolsó pár gondolatom, ha javasolhatok a HR-eseknek egy párat eltenni, illetve a képzési vezetőknek is, érdemes beszélnetek, anélkül, ha esetleg tőlünk nem lenne képzés a dolgozók felé, hogy legyen egy tiszta pénzügyi víziója a dolgozónak. Ne a PlayStation 5, ne az Xbox, hanem hogy hol fog lakni saját lakásban, hogy lesz a gyerekének a jövője, mi lesz az ő stabilitásával, stb. A képzéseken mindig a miérttel foglalkozunk, és a hogyannal. Az, hogy mit csináljon, az nem része a képzésnek, mert nem ez a legfontosabb. Nem az a legfontosabb, hogy tökéletes pénzintézet ügyfél legyek, hanem az a legfontosabb, hogy foglalkozzak ezzel a területtel. Mert az MNB is átámasztotta, hogy a többiek jövedelmet fogyasztásra költötték, és nem a rövidtávú biztonság megteremtésére. És ha ugye mindig meg szoktam kérdezni, hogy csak fizetést adtok, vagy a dolgozóitok célját is finanszírozzátok, de érdemes ilyen HR-es beszélgetéseken, értékelő beszélgetéseken megkérdezni azt is, hogy mi a valódi pénzügyi célja a dolgozótoknak. És akkor az utolsó 4 tippem, ami érdemes lehet a dolgozóknak elmondani, ha bajba vannak azért, ha nincsenek bajba azért. 1. Vezessék a pénzügyi kiadásaikat. Hogy milyen programban, egy Wise-ban, egy Coinban, egy Unity Budgetban, tök mindegy, hogy a sportban is azt mondják, hogy először vezesd a kalóriákat, utána foglalkozz a sporttal. Én azt gondolom, hogy a pénzügyekben is a legfontosabb, hogy tudd, hogy mennyit és mire költesz. Kérdezzétek meg nyugodtan a dolgozótól, hogy az, amire most fizetési előleget, fizetés emelést kérsz, az vágy vagy szükséglet? Az a következő autó, amit meg akarok venni, az vágy vagy szükséglet? Az a PlayStation, az vágy vagy szükséglet? Az a lakás vágy vagy szükséglet? Nagyon-nagyon-nagyon nagy különbség van a kettő között. Mindig arra buzdítom a dolgozókat, hogy így költsenek. 50-30-20. Próbáljanak meg a bevételük 50%-ából megélni, 30%-ot az időszakos kiadásokra költeni, mint elmegyünk nyaralni, autónak műszaki átrendbe tesszük, megtakarításokra félreteszünk 20%-ot, és akkor itt az extra gondolat, hogy legyen 3 időtávban tartalékuk, és nem mindig likviden legyen a tartaléka a dolgozóknak, ezekről mind beszélünk. És mint mondtam, akartam hozni nektek egy pár mondatot, amit érdemes lehet megkérdezni a dolgozóktól, hogyha esetleg bajba vannak azért, ha nincsenek bajba azért, akár ezt egy képernyőképként mentsétek el nyugodtan. Nagyon-nagyon bevált például az Unilever erre nagyon ráállt, hogy vágy vagy szükséglet, kezdj el vezetni a kiadásait 50-30-20, egy üres borítékban gyakoroljon megtakarítani, és a bónuszait használja a stabilitásra. Végső gondolatommal Woody Allen egy illusztris mondatával búcsúznék. Én nagyon-nagyon köszönöm a figyelmet. Azt javaslom, hogy nektek is legyen szívügyetek a pénzügyetek, mint hogy nekem is, és a dolgozóimnak is, vagy illetve akiknek tartjuk a képzéseket,
úgyhogy én jó magam részéről köszönöm a figyelmet,